Na, sziasztok! Én Dármán vagyok, és ebben a videóban azt szeretném, hogy intrót, csatornaajánlót. Bármit várok, csak jöjjön vissza az 41 feliratkozó. Most jelenleg 15 van. Igen, 15! Isten! És hát ez nekem fura, hogy 15 van. Mármint 15, hát fele, és még a Facebookra is posztoltattam, hogy iratkozzanak fel, szerintem abból is inkább is fel. Úgyhogy szerintem most utána hát meg szeretnének kérni titeket, hogy csinálják egy csatorna ajánlót, és egy intrót, hogyha lehet jobbat, és egyszer vissza fogom adni egy bannerrel, nézzétek meg a mostanit, és